megint szegényen ébredtem fel. Hiába vagyok, szegény formában kell tartanom magam. A víz olyan hideg, ma nem mosom meg az arcom. Ma senki nem dobott ki semmit. Nagyon éhes vagyok. Telefonom is lemerült. Ó, meglátogatom Candyt. Ő a legjobb barátnőm és mindig segítőkész. Candy, én vagyok az Barbie. Barbie, szia, már egy ideje nem láttalak. Gyere csak be. Ülj le. Köszi. Barbie, mesélj, hogy vagy? Nem jól, mint láthatod. Nem nézel ki jól. Még mindig az utcán élsz. Igen, eddig nem találtam új otthont és munkahelyet sem. Nagyon piszkos vagy. Menj, fürödj meg és főzök neked valamit. Oké, köszi. Nem szeretnék az utcán élni, mint Barbie. Candynek olyan sokféle kozmetikuma van. Olyan jó az illata. Remélem, hamarosan nekem is ilyen lesz. Tessék, szolgáld ki magad. Biztos éhes vagy. És mit eszel az utcán? Amit a szemétbe kidobnak. Borzasztó, Barbie. Gyere és egyél velem. Már megszoktam, hogy így élek. Egy pillanat. Barbie, ismerkedj meg a testvéremmel, Kennel. Szia, Ken, a nevem Barbie. Szia, Barbie. Ken, reggelizel? Köszönöm, Candy, de mennem kell dolgozni. Szia, Barbie. Nem mondtad, hogy van egy testvéred. Ő az unokatestvérem, üzleti ügyben jött erre a hétre. Olyan szép. Igen, sok lány fut utána, de nem figyel rájuk. Miért? Állandóan a munkával van elfoglalva, saját vállalkozása van. Szóval gazda? Igen, Barbie. Neked nincs nála esélyed. Candy, nem vagyok ilyen egyszerű. Barbie vagyok. Igen ám, de te az utcán élsz, koszos a ruhád és nem sminkelsz. De okos és szép vagyok. Ne haragudj, nem akartalak megbántani. Legyünk reálisak. Ő olyan számodra, mint a hold. Majd meglátod te. Barbie, várj! Adhatok neked enni. Barbie! Nem, Barbie, nem élhetsz így tovább. Tenned kell valamit. Építőt keresünk. Ó! Elmehetnék dolgozni egy építkezésre. Nem nehéz, keresek pénzt és veszek egy ruhát, akkor Ken nem tud ellenállni nekem. Ez kemény munka, én nem fogok tudni sokat keresni. De valahol mégis el kell kezdenem. Csak ezt ne, ő az Ken. Ha meglát, biztosan nem akar randizni velem. Remélem, nem ismer fel. Milyen jóképű férfi. Fú, szerintem nem vett észre. Hát igen, nem sok pénz. De most már kiköltöztetek a szeméttelepről. A ruha várhat. Ken úgyis itt lesz még egy hétig. Kényelmesebb, mint a szeméttelepen. Még ételre is elég. A nap sikeres volt.
ismét megyek dolgozni. Mezőgazdász. Még több pénzt kereshetek. Candy, milyen barátod volt ma itt? Barbie? Ő egy régi barátom. Korábban a szomszédban lakott. Azt hiszem, ma láttam őt. Egy építkezésen dolgozott. Viccelsz! Barbie egy építkezésen dolgozik. Biztos nem ő az. Biztos összekevertem, de a lány nagyon sollított rá. Barbie régen elbűvölő szépség volt. Elment az összes buliba. És most nem? Nem, most az utcán él. Hogy? Miért? Valamiféle pénzproblémák. Nagyon sajnálom őt. Miért kérdezel róla? Csak nekem úgy tűnt, hogy ő nem olyan, mint a többi lány. Nem így, mint ők, mert nincs pénze. Másnap. Már hajnali 4 van, a farmra kell mennem, hogy mindent időben megcsináljak. Tehát minden növényt meg kell itatnom és minden állatot etetni. Berta, ideje enni. Egyél. Félek az ilyen nagy kutyáktól. Marad a virágok megöntözése, aztán elmegyek Candyhez, hogy találkozzak Kennel. Candy, nyisd ki! Oh, Barbie, szia! Ken? Hello! Gyere be! Ülj le, Barbie! Candy francia órán van. Hamarosan visszaér. Köszönöm, Ken! Gyönyörű ruháid vannak. Kösz, nagyon sok szép dolgom van. Tegnap láttam egy lányt egy építkezésen. Nagyon hasonlított rád. Hogy én? Nem lehet. Candy nekem is ezt mondta. Soha nem dolgoznék építkezésen. Szeretem a fényűző életet. Én is. Ezért dolgozom sokat. Candy mondott valamit rólam? Nem, semmit. Ha ő nem tud semmit, akkor van esélyem. Ken, lenne kedved elmenni velem egy étterembe? Oké, holnap szabad vagyok. Találkozzunk 6 körül. Rendben. Felvegyelek? Nem. Saját sofőröm van, ő elvisz. Oké, akkor holnap várlak az étteremben. Barbie, örülök, hogy látlak. Látom, barátok lettetek. Igen, Barbie mondta, hogy sok ruhája van, és egy magán sofőrje. Igazán? Nos, wow! Oké, most mennem kell. Holnap találkozunk, Barbie. Candy, csak ne beszélj rólam Kennek. Ebben nem kellett volna belekezdened, úgyis megtudja. Vagy talán nem. Gondolod, hogy nem fogja tudni, hogy szegény vagy? Már gyűjtök egy új házra is, és hamarosan meg is veszem. Oké, nem mondok neki semmit. Jobb, ha mindent magad mesélsz el. Köszönöm, Candy. Megyek, még sok dolgom van. Szia. Szia. Pizza kiszállítás. Szuper munka, pénzt és ingyen pizzát ígértek. Remélem Ken nem fog látni, akkor a randinak vége. Dolgozol? Igen, igyekszem mindent befejezni, Barbie-val elmások egy étterembe. Azt a Barbie-val mész randizni? Nem szoktál elmenni senkivel. Megkedveltem őt, van benne valami rejtélyes? Van, biztosan, fogalmat sincs. Egyébként azt mondtad, hogy hajléktalan. Ő azt mondta, hogy gazdag családból származik. Nos, lehet, hogy összekevertem valakivel, nem tudom. Furcsa vagy, Candy. Nem tudsz semmit a barátaidról. Tudod, nem tartom a fejemben a felesleges információkat. Milyen kár, megkedveltem őt. Többet akarok tudni róla. Elmész vele egy étterembe és mindenről kérdezd ki. Ha lenne autóm, elmehetnénk egy találkozóra Kennel. Még keményebben kell dolgoznom, hogy béreljek egy autót sofőrrel. Barbie, te vagy az? Ez a találkozó, mit csinálsz itt? Nem akarom, hogy bárki is lásson. Barbie, mostanság megijesztesz? Mindenkinek elmondtam, hogy a nevem Penny. Szóval nem mondtad. Mit csinálsz itt? Különböző gazdag emberek autóit mosom. Itt nagyon jól fizetnek. Tényleg itt dolgozol? Mit csinálsz itt? A kicsimért jöttem, hogy felvegyem az autómosóból. Ó, már értem. Mellesleg Ken látott az építkezésen. Tényleg?
Tényleg, ne már! Szóval végül is te voltál? Érdekes. És mit mondott? Mondtam neki, hogy biztosan nem te voltál, és hitt nekem. Megijedtem. Candy, köszönöm, hogy segítettél. Bármikor. Oké, hol a kicsim? Most mennem kell. Azt hiszem, a kocsid a 8-as számú kapunál van. Szia, Candy! Szia! Szerencsés vagyok, hogy van egy ilyen barátom. Bár csak lenne egy ilyen autóm, kihasználnám Kennel a randin. Mi van, ha kölcsön kérném ezt az autót? Óvatos leszek, senki nem fogja észrevenni. Olyan gyönyörű ez a ruha. Minden pénzemet ráköltöttem, remélem Kennek tetszeni fog. Ken az? Szia, Ken! Hello! Szia, Barbie! Mit csinálsz? Ó, masszázson vagyok! Finomabban! Nagyon érzékeny bőröm van! Elnézést, Ken! Új masszőröm van! Látom! Készen állsz, hogy étterembe menjünk? Igen, most készülök! Biztos, hogy ne vegyelek fel? Dehogy! Van saját autóm! Ez szuper, mert az autómat beadtam javításra és tisztításra, és taxival megyek! Neki is! Várni foglak! Szia! Volt szerencsém mintákat gyűjteni egy kozmetikai boltból. Fel tudok tenni egy sminket és parfümöt. Pincér, kérem, hozzon nekem egy kis gyümölcsöveget. Rendben. Barbie azt mondta, hogy ne kések, ő pedig már 10 percet késik. Sajnálom, Ken, egy kicsit késtem. Egyszerűen gyönyörűen nézel ki. Kösz, a legjobb szépségszalonban voltam. Az ön menüje. Remélem, fizeti majd az enyémet is. És ha nem, valami olcsót kell választanom. Kérek garnéla ráksalátát, avokádót és lazactartát. Barbie, mit fogsz enni? Én vizet kérek és egy szendvicset vajjal. Barbie, akarsz még valamit rendelni? Nem, igazából diétázok. Valamit rendelhetsz. Én fizetek. Igazán? Akkor Cézár salátát, tiramisu, tonhal salátát, pizzát és... Barbie, jól laktál? Akarsz valami mást még? Nem, köszönöm. A pincér azt mondta, hogy nincs több étel a konyhában. Nagyon érdekes volt kommunikálni veled. Nekem is, olyan okos vagy. Te is nagyon okos vagy, bár titkolom. Fenn kell tartanom egy elbűvölő lány képét. Mehetünk máshova? Én benne vagyok, menjünk a Hold Parkba, most nyílt. Imádom a Hold Parkot, biztosan gyerünk el. És akkor mehetünk a sétányra is. És milyen autó ez? Ez az én autóm, tetszik? Nagyon, én is szeretnék egyet magamnak. Én nem szeretem, rózsaszín szerettem volna, de nem volt ilyen szín, ezt kellett megvennem. Oké, Barbie, jó volt veled beszélgetni, mennem kell. És mikor megyünk a Hold Parkba? Visszahívlak. Vajon miért ment el Ken olyan gyorsan? Lehet, hogy valami rosszat mondtam. Felhívom. Nem, nem hívom. A lányok nem csinálnak ilyet. Oké, ideje lefeküdni, mert holnap reggel dolgozom. Micsoda megaláztatás ez a munka, gyorsabban szeretnék pénzt keresni. Még jó, hogy a barátaim még alszanak, és nem látnak engem. Mit keresesz itt? Alig várom, szia, hogy elmenjen. Szia, Barbie, szia! Melyik Barbie? Nem ismerek semmilyen Barbie-t. Biztosan összekeversz valakivel. Barbie, tudom, hogy te vagy az. Éppen takarítás nap van. Igen, szeretem a természetet, és ezért mindig kimegyek a takarítási napokra. Szóval azt akarod mondani, hogy nem dolgozol házmesterként? Nem, persze, hogy nem. Gazdag családból származom, nem csinálnék ilyet. Ne az úgy, Barbie. Tudom, hogy csak úgy teszel, mint a gazdag lennél. De hogyan jöttél rá? Tegnap az autóma jöttél, amit javításra adtam meg. Nem lehet. Miért tetted ezt, Barbie? Csak azt akartam, hogy kedvelj. Candy azt mondta, hogy csak a gazdag lányokat szereted. Csak annyira kedvellek. Okos vagy és gyönyörű. Hasznos munkád is van. Szóval még mindig elmegyünk a Hold Parkba? Nem, mert hazug vagy. De Ken... Utálom a hazugokat, ezért nem leszünk együtt. Ken, Ken, várj, hallgass meg!
Ken, miért vagy olyan dühös? Fel fogod robbantani az egész házat. Barbie miatt van, átvert engem. Megtudtad, hogy szegény? Igen, miért nem mondta el az igazat? Segítettem volna neki. Talán nem kellett elhamarkodott következtetéseket levonni, csak azt akarta, hogy kedvel. Nem, az őszinte lányokat szerettem, nem a hazugokat. Nos, talán találkoztok? Beszéltek? Nem fogunk találkozni, Barbie és én végeztünk. Le kell nyugodnod. Candy, segíts összepakolni tuccaimat, elmegyek. Várj, hová mész? Nem akarok többet randizni Barbie-val, úgyhogy jobb, ha hazamegyek. Most jöttél ide, maradj! Nem, Candy, jobb ez így. Candy, Ken, itthon van? Elkéstél, fél órája ment el. Hogy mehetett el? És mondtam neked, hogy jobb, ha megmondod az igazat. Akkor esélyem sem lett volna. Nos, most elment. Most kezdtem el rendbehozni az életemet. Kaptam munkát, vettem dolgokat. Lehet, hogy keresel egy kis pénzt és elmész hozzá? Még sokáig kell dolgoznom, nem kapok sok fizetést. Tudtad, hogy egy hét múlva casting lesz a városban? Nem, és milyen kezdtél? Modelleket keresnek ruhák bemutatására magazinokban és a kifutóra. Érdekes, szerinted meg kellene próbálnom? Miért ne? Modell megjelenésed van. De sok más lány is lesz ott. Igen, nem valószínű, hogy elvisznek, de nem kötelező próbálkozni. El fogok menni, most egyetlen alkalmat sem hagyok ki, hogy Kennel lehessek. Látom, te tényleg szerelmes vagy. Úgy érzem, Ken életem szerelme. Figyelj, hadd segítsek felkészülni a castingra. Egy egész hetünk van. Sok mindent csinálhatunk addig. Köszönöm, Candy, te vagy a legjobb barátom. Ne feledd, a modell számára a legfontosabb az egyensúly megtartása. Tudsz valamilyen gyakorlatot? Természetesen, magam is modell voltam. Menj fel a szőnyegre. Most ismételd meg utánam. Csukd be a szemed, és emeld fel a lábad. Ez nem ilyen egyszerű. Igen, edzeni kell. Azt gondoltad, hogy modellnek lenni olyan egyszerű? Nem, de készen állok az edzésre. Most egy lábon ugrálj. Ismételd utánam. Lábváltás. És az utolsó. Szép munka, ügyes voltál. Most a sétán kell dolgoznunk. Sétálj! Mint ez? Nem, csípőből kell menni. Láttad, hogyan járnak a modellek? Mutasd meg nekem! Most ismételd meg! Barbie, így senki sem fog téged felvenni. Jobban kell próbálkoznod. Újra meg fogom próbálni. Már jobb, de dolgoznod kell még rajta. Köszönöm, Candy, az edzés, de már elfáradtam, és holnap mennem kell dolgozni. Barbie, maradj itt. A casting átjutásához edzeni kell, majd én vigyázok rád. Igazán? Candy, te olyan kedves vagy. Erre valók a barátok. Gyere, megmutatom a szobádat. Helyezd magad kényelembe, ez a te szobád. Hú, milyen szép itt. Már el is felejtettem, milyen a jó ház. Nos, te pihenj, nekem mennem kell. Még egyszer köszönöm, Candy. Olyan puha az ágy. Egyszer lesz saját házam és saját ágyam. Fel kell hívnom Kent. Meg tud nekem egyszer bocsájtani? Szia, Ken! Barbie, mit akarsz? Beszélni akartam veled. Tudom, hogy miattam mentél el. Barbie, már mindent elmondtam. Nincs miről beszélni veled. Ne hívd többet. Szia! Hello! Hello! Letette a telefont. Csak ezt ne, leblokkolt! Másnap. Mit csinálsz ilyen korán? Nézem a modelleket, ahogy sétálnak, és ismétlem utánuk. Jó, jól teszed. Mellesleg ez a tiéd. Mi ez? A reggelid. Ez a reggeli? Szemetesből jobban eszem. Hát, szeretnél modell lenni? Igazán? Ahhoz egészséges táplálkozásra van szükség.
finom, ugye? Ezt csak azért teszem, hogy modell legyek. És a szerelemmel mi lesz? Azt hittem, kellhez akarsz menni. Tegnap felhívtam és letiltott. Szörnyű. Fel akarod hívni a számomról? Candy, úgy döntöttem, hogy nem zavarom. Ha nem akarja, akkor nem erőltetem. A fenébe. Nos, volt szerelmed. Ha együtt kell lennünk, akkor együtt leszünk. Igen, igazad van. Jobb, ha most a karrieredre koncentrálsz. Igen, nem akarok újra az utcán élni. A portfólióhoz fotókat kell készíteni. Készen állsz? Készen. Szóval kapcsold fel a villanyt. Ó, nincs itt. Ő egy kicsit oldalra. Emeld fel a kezed. Így. Most az egyik lábadat tett távolabb. Így. Kész. Fordulj meg, hogy lássanak a tükörben. Egyszerűen szuper. Mosolyogj. Csíz! Egy hét múlva. Annyira aggódom. Kíván sok szerencsét. Sok szerencsét, Barbie. Sikerülni fog. Hello. Hello. Pedro ügynök vagyok. Mi a neve, kisasszony? A nevem Barbie. Szóval Barbie, szeretnél modellként dolgozni? Természetesen. Tökéletes vagyok erre. Ezt mi döntjük el. Nézze meg a képeket, Pedro, és győződjön meg róla maga. Nagyon magabiztos vagy. Tetszik. Remek képek. Tudod a dolgod? Barbie-nál nincs jobb ebben a városban. Alkalmas vagy számunkra, gratulálunk. Most már nekünk dolgozol. Candy, Candy, megkaptam. Most már modell vagyok. Hurrá, hurrá, hittem benned. Tulajdonképpen azt mondtad, hogy nem vesznek fel. Ezt motivációból mondtam. Holnap forgatásom van. Bárcsak Ken is boldog lenne velem. Akarod, hogy felhívjam? Nincs szükség rám. Mi van, ha már talált egy új barátnőt? Hamarosan elfelejted ezt a Kent. Annyi gyönyörű modell srác van odakint. Igen, csak én nem akarok rájuk gondolni. Hidd el, egy hónap múlva már emlékezni sem fogsz rá. Eltelt egy hónap. Candy, Candy, egy magazin címlapján vagyok. Hú, Barbie, még csak egy hónapja dolgozol, és már is sztár vagy. Igen, az ügynököm azt mondta, nagyszerű jövő áll előttem. Olyan szerencsés vagy. Hamarosan mindenki megismeri a nevemet a világon. Meglátod, mindenki tudni fogja, hogy ki az a Barbie. Még jó, hogy tovább léptél Kentől. Bárcsak, minden nap rá gondolok. Felejtsd el, Kent. Most a világon bármely srác randizni akarna majd veled. Nincs szükségem más srácra, ha Ken nem lenne, az utcán élnék. De Ken nem csinált semmit. Csak az ő kedvéért kezdtem el dolgozni és próbálkozni. Vajon mit csinálhat most? Nem hiszek a szememnek. Ő itt Barbie. Hú, mindezt elérte. Azóta is minden a gondolok rá. Valószínűleg már megfelelkezett rólam. Felhívhatom? Srácok, mit gondoltok? Nyomjatok egy lájkot, ha úgy gondoljátok, hogy fel kellene hívnom Barbie-t.